Messze-messze egy távoli galaxisban a Kukás-Sautó csillagképtől balra, a Kvázimódó köttől egy kicsit lejjebb terül el a Gnóm bolygó. A világegyetem szélén le van esve a sarokba. Itt élnek a válogatott ügyefogyotak, a gnómlakok. Ezen a bolygón úgy alakult az evolúció, hogy a nőnemű egyedek mindig a legsatnyább, a legéletképtelenebb hímeket választották. A tehetségesek magányosan haltak ki. Lusták voltak a fájtársukat megkeresni, mindenki azzal az előlénnyel párosodott, aki a legközelebb állt hozzá. Így alakult ki a csigaember, aki elsőnként háziássította a papucsállatkát. Ebben az úgy szólván gnóm paradicsomba az élet egy habostorta. A sült csirkék a szájba repül, a kolbászból van a kerítés, nincsenek problémák, amiket meg kell oldani. Nincs gond. Mi értelme így az egésznek? Csak hogy egy szép novemberi napon a Tejut Tours bolygóközi utazási iroda marketing menedzsere érkezett a bolygóra. Valami emberországról beszélt, ahol az unalmas Kánaán helyett gondok és problémák vannak. Úgy döntötték, hogy egy csereüdülés kereten belül elvisznek néhány gnómlakót a földre, ahol segítenek a földlakóknak a problémák megoldásában. A kiválasztott csapat a következőkből állt: csigaember, gyíkember, tapirember, nyúlember, vakondember, lajhárember és a kaktuszember. Ez alatt a Földön a Tejut Ipsos közvéleménykutatás szerint a gnómok problémákra vágynak, az emberek még inkább problémákra panaszkodnak. Mint ahogy már említettünk, a Tejut Tours fő profilja a csereüdülés. Meg kellene keresni azt az országot, ahol a legtöbbet panaszkodnak. A választás Magyarországra esett. Az iroda itt nyitott meg az első képviseletet. Végül 7 fiatal magyar filmrendezőre esett a választás. Így veszítette el a szegény legény egyetemfiát Jancsit, a tehetséges filmrendezőt, aki hosszú útra magával vitte barátnőjét, Juliskát. Csak hogy egyszer hazafele menet a Hortobágyon, valahol a 9 lyukú híd közelében találtak 7 csecsemőt. Az asszony kérlelte az urat, hogy vigyék haza őket. Így is lett. A fiúk felcsepperedtek. Történt egyszer, hogy elromlott a tévé, azért a szegény ember felesége nem tudta nézni a kedvenc szappanoperáját, a Bátor tűzoltókat. A csigaember és társai elhatározták, hogy megoldják a problémát. Az előadáshoz tűz is kellett, így hamar lángra kapott a lakás. A csigaember hiába igyekezett eloltani a tüzet, mert lassú volt. A vakondember hiába ásott a gödröket, a gyíkember nem bírta el a vödröket. A lajhárember hiába aludt, a kaktuszember
kilukasztotta a slagot, a tapírember csak köpködött, a nyúlember elfutott. S ezért leégett az egész város. Megkezdődött az újjáépítés. Az új házak sokkal szebbek lettek. Együtt élvezhették az emberek a munkájuk gyümölcsét. A szegény ember megerősödött az építkezésben, újra fiatalnak és fitnek érezte magát. A felesége sem panaszkodott többet, a fejfájása is elmúlt. Életmódot váltottak, nem tévéztek annyit, inkább kint sportoltak a friss levegőn. Boldogan éltek, amíg meg nem halnak. Ez alatt a gnóm Jancsi és Juliska jól eltonyult.